Tök jó lett. Oscar gyanú. Mi mindenről mesél az épített környezet, amelyben élünk, az épületek, amelyek mellett nap mint nap elmegyünk, kicsik és nagyok, újak és régiek, Budapesten és országszerte. Minden ország, vagy a legtöbb ország egy hatalmas építészeti kiállítás is, csak épp a házak mellett nincsenek kiírások és magyarázatok, amik elmesélnék a történeteket, amelyek bennük zajlottak. Ezt a sorozatot ezért hozzuk létre, hogy hangot adjunk házaknak, kisebbeknek és nagyobbaknak, ekkoráknak is, mint a Puskás stadion a hátam mögött. A Kész csoport Magyarország egyik legnagyobb technológia vezérelt építőipari vállalata, ezért hozta létre az Épített Történetek platformot, hogy meséljenek a házak, az épületek, a stadionok építészetről, emberekről, történetekről, történelemről, mindent, amit csöndes házigazdaként itt megéltek. A Puskás Aréna nem épp egy apró ház, nagyon sokaknak foci élménye fűződik ehhez a helyhez, de nagyon sokaknak zenei élménye. A világ legnagyobb álligás zenekarai léptek már itt fel. Tripla teltházas koncertet adott itt Azaria. Nem sokára jön a világ legjobb zenekara, a Metallica. Nyilván metálosként egy kicsit elfogult vagyok, de most térjünk vissza a zenéről és fociról az épület történetére. Olyanokkal folytatom, akik sokkal többet tudnak mesélni erről az épületről. Itt van velem Barócsi Róbert, aki a maga nemében egy stadion specialista, tudod, mennyit gyakoroltam ezt a szót, stadion specialista, építőmérnök, a Kész csoport értékesítési és stratégiai igazgatója, közel 20 éve a cégnél. Robi úgy ismeri ezt a helyet, mint a tenyerét. A Kész csoport készítette itt az acélszerkezetet. Robit egyébként acélembernek is szokták hívni a szakmában, lesz szó arról, hogy miért. És itt van Gundel Takács Gábor, aki a maga nemében szintén stadion specialista. Gyönyörű volt. Moszkvics Ruszkulcs, újságíró, műsorvezető, sportriporter, kommentátor, aki ezúttal, mint sokoldalú sportszakmai szakember mesél erről a helyről, ahol már nagyon sokszor dolgozott. A nyitómeccsen is dolgoztál 2019-ben, és aki 2024 óta például a Bajnokok Ligája első számú kommentátora, a BL-ről lesz még szó később ezzel a stadionnal kapcsolatban. Hadd kezdjem veletek egy gyors személyes vallomással, aztán megyünk a részletekbe. Mi volt a legemlékezetesebb személyes élményetek ezzel a hellyel, vagy az elődjével? Hadd kezdjem veled. Hát először is köszöntök mindenkit, és nagyon szépen köszönöm, hogy ti is elfogadtátok a meghívást így a Kész csoport részéről. Én nagyon sok élményt tudnék erről mesélni, mert alapvetően mikor megnyertük magát a tendert, már az is egy élmény volt, hogy az ember részt vett benne. Tényleg milyen speciális élmény. Hát, tehát ugye, hogyha nincs szerződés, akkor nincs mit építeni. A legemlékezetesebb az volt, amikor egy 1250 tonnás lánctalpas darut hoztunk be az országba egyedüliként, és a több mint 130 tonnás elemető megfogta, és játszik könnyedséggel fölemelte gyakorlatilag a 30 méter magasra. Az tényleg olyan volt, mint hogyha otthon a dupló legót a kisfiam emelte volna meg. Tehát. Sokféle válaszra számítottam, de erre nem. Neked szemben mondjuk egy nagy daruval mi volt itt a legemlékezetesebb élmény? Én nem tudok elvonatkoztatni az elődjétől a stadionnak, a régi Népstadionnak, és ennek a stadionnak a kezdőköre az ugyanott van. Ugyanott van. Valamikor a 70-es évek, amikor az apukám először kihozott egy 2-s rangadóra, mert akkor még voltak 2-s rangadók, és hát ebből a stadionnal kapcsolatosan sok élményem van, de hát talán a legnagyobb az, amikor a saját gyerekemet láttam játszani itt egy magyar kupa döntőn. Hát annál nagyobb élmény nincsen, azt hiszem. Úgyhogy kicsit mindig hazajövök, amikor ide jövök. Képzeljétek el, nekem elég friss az élményem. Én regisztráltam szurkolóként, hogy bejussak ide, voltam itt a magyar-szlovén barátságoson tavasszal, és amikor fölmásztam az 500 lépcső után és kiléptem, megszédültem, olyan élmény volt, mint Rómában a Kolosseumba belépni. Úgyhogy ehhez kötődne, Robi, hozzád a kérdésem, mert akkor is az volt az első élményem, hogy elképesztő, lenyűgöző, extatikus, de biztonságban vagyok-e? Ennek a kettősségnek az érzése volt. Hogyan lehet egy ilyet úgy megcsinálni, hogy most maradjunk csak annál az egy szempontnál, hogy felejthetetlenül lenyűgöző, szédítő legyen? Hát, alapvetően maga az élmény hatást, ugye már az ilyen modernkori stadionoknál egyértelműen maga az a fajta beesési szög, meg dőlési szögnek a meghatározása adja meg, ami itt a lelátónál jól jelentkezik. Ez az, a dőlési szög.
Igen. így ezt éreztem, a dőlési szöget. Ugye, hogyha megnézzük a régebbi stadionokat, egy picit visszamenve a múlt, most sokkal laposabb volt, de itt ennél a stadionnál szerintem, ami mondjuk egy nagyon nagy karakter, én személyesen ezt egy ilyen wow effektnek hívom, hogyha mondjuk akár a játékosok, vagy akár bárki bejön a pitchre, a pályára, és az első, amikor belép és így fölnéz, akkor egy óriási monstrum acélszerkezetet lát. Nyilván acélosként, amikor ezt meg is valósítottuk, és utána mindig az első, hogy bejön az ember és így fölnéz. Számomra ez engem elvarázsolt, de mint építőben egy picit tehát hazabeszélek. Így kíváncsi lennék, hogy Gábor mondjuk az első, ha belép és fölnéz, akkor vagy fölnéz egyáltalán. Hát abszolút föl, ráadásul ettől a tetőtől van az egésznek egy ilyen katlan jellege. Igen. Tehát, hogy bent vagy, nem tud kimenni. Tehát ami itt van, az itt van. Tehát amikor a nyitó ünnepségen a Nélküledet, meg a magyar himnuszt 68 000 ember énekelte itt ebben a katlanban, az valami hátborzongatóan jó élmény volt, az itt van. És egyébként, amit a Robi mond, az nagyon jó, mert mi most innen föntről látunk rá, és lenyűgöződ, amikor az ember lent van, és egész picike, és ez az egész így, tényleg, tehát az épület önmagában üresen is lenyűgöző. Hát ez így van. Nekünk most üres és lenyűgöző, és amikor tele van, akkor meg egészen elképesztő. Mik azok az előírások, feltételek, amiknek mindenhol a világon meg kell felelni, amik azonosak, és mi az, amiben van mozgástere egy stadionnak? Azt gondolom, hogy alapvetően főleg a mi szakmánkban, amiért mi felelünk, az elsősorban a tartószerkezet, és itt az acél tartószerkezetről beszélünk. Na, ott nincs vicc. Ott nincs víz. Hát ott azért az előírások már nagyon régóta, de főleg azért az Európai Uniós szabályozások és követelményrendszerek azoknak a szigorúsága, az azt gondolom, hogy szerintem a legmagasabb fokú, főleg bizonyos nézőszám fölött funkcionálisan és extra ellenőrzéseket kell végrehajtani, független ellenőröket is be kellett vonnunk ide, magyar, illetve nemzetközi szinten, hogy tényleg a legbiztonságosabb legyen. Tehát az első nálunk, ami a tartószerkezet szempontjában, az a biztonság. És utána jön az esztétika, úgymond. Egyébként ennek van egy ilyen nagyon furcsa élménye, nekem volt szerencsém itt egy ilyen stadiontúrán részt venni, amikor még épült a stadion. És akkor az még inkább döbbenetes, mert ez így most kész van, és úgy magától értetődő, hogy a tető nem esik le. De amikor építik, és még úgy félig meddig van meg, és emeli be a daru, és ott emberek ott fönt lógnak, akkor van benned egy ilyen, hogy hát ez hogy lesz ez így? Igen. Tehát lenyűgöző. Ráadásul ez egy nagyon nagy stadion. Igen. Münchenben van legközelebb ekkora, ha jól tudom. Vannak nagyobb stadionok is, de ennek a stadionnak a mérete megfelel minden kívánalomnak, a labdarúgást illeti egyébként, és nem elfogultságból mondom, tehát én jártam sok stadionban a világban. Tehát ez a stadion, ez bárhol a világon megállná a helyét. Ha ledobnák egy olyan daruval, mint amit ti hoztatok. Abból igen, egy párat még azért kéne hoznunk, de amúgy igen, tehát hogy ezzel én is egyetértek Gáborra, hogy tényleg a stadion a minőségi szintje, azoknak az elvárásoknak minden szempontból megfelel, ami jelenleg a modern focihoz vagy futballhoz hozzá tartozik. Én mondtad ezt, hogy ha ledobnák, de és erről jutott eszembe, hogy igazából az is a vizuális élmény része, hogy ugye kívülről kisebb a stadion. Igen. Mert az első és a második emelet között van a földszint, és amikor bejössz, akkor így megnyílik ez a tér. Na így és jártam. akkor igen. Mert kívülről, hát jó, szép nagy épület, és bejössz, és akkor viszont sokkal nagyobb. Tehát ez hihetetlen. Igen, de azért érdekes volt, amit mondtál, hogy bejössz, és akkor minden bent történik. Tehát, hogy van egy ilyen befele fókusz, miközben fölfelé nem csak nyitott, hanem légies. Ami ha jól tudom, egy építészeti bravúr, olyan, mintha lebegne az egésznek a teteje fölötte. Ezt a stadiont a Skardelli György tervezte, ívüldíjas építésztervező. A Gyurival szerencsére volt lehetőségünk több projektbe is részt venni. Amúgy ő maga is egy nagyon nagy futball szakértő, most meg is jelent egy könyve, és hát ő vele gyakorlatilag itt, ha bármi menet közben kialakult probléma, nehézség volt, én azt gondolom, hogy lehető legrugalmasabban, professzionálisabban tudtuk ezeket a helyzeteket megoldani, mert azért azokat a karpillérekre való letámaszkodását a tetőszerkezetnek,
azért abba Magyarországon nagyon sok tartószerkezet tervező be volt vonva, hogy egy olyan feszített, acélszerkezetes megoldás jön létre, ami több szempontból is egyedi volt, és nagyon sok technológiát kellett ötvözni. Várjál csak, hogy mindenki értse, amit most mondtál. Tehát olyan, mintha fogpiszkálókra tettünk volna kuktafedőt? Vagy egy kicsit bonyolultabb? Kiindulási pontnak jó, próbálom megfogni, de igen, a fogpiszkáló a stimmel. Igen, csak hogy a fogpiszkáló is inkább az egy hurkapálca. Jó. De rátéve a kukta fedő, de közben az nyitott, és a gőz meg jön ki belőle folyamatosan. Tehát, hogy nem is zár rendesen az a kukta. Egyébként ez nagyon érdekes, hogy nyitott, és amikor utána olvastam, hogy miért nyitott, valahol te meséled, hogy nagyon-nagyon drága bezárni. Dolgoztál már valaha zárt nagy stadionban? Nem. De egyébként igen, tehát bezárni nagyon drága, mert különféle szerkezetek, de általában ezek ilyen, mondha rosszat mondok, de ezek ilyen nagyon könnyű szerkezetek. Tehát valójában nem bezárja, inkább befedi valahogy a stadion tetejét. Ugye most a Real Madrid új stadionja ilyen, meg van egy-kettő. Tehát valójában az igazából nem arról szól, hogy egy csarnok lesz hirtelen, hanem valamilyen módon az árnyékolást, vagy inkább kisebb pályáknál, tehát például a teniszstadionnál, ami sokkal kisebb, na ott de facto be lehet zárni. De azért egy futballstadiont egy az egybe bezárni fölülről. Inkább úgy mondanám, hogy ez is egy evolúció. Tehát, hogy elindultak a stadionok, ahol a tetőszerkezet lefedés még nem volt. Tehát régen nagyon sok helyen nem is volt még tetőszerkezet. Utána volt, hogy a VIP lelátó, csak az egyik lelátó kapott részleges lefedés, hogy mégis a kiemelt kuriózum személyek ne verje az eső. Utána akkor körbeért már a lelátó lefedés. Ilyenekben volt nekünk is nagyon sok szerepünk itthon Magyarországon. Majd ugye, hogy ez a technológia, a szakma is fejlődik, illetve az igények is fejlődtek. Ahogy a Gábor is említette először, nyilván egy tenisz pályát sokkal könnyebben. Majd jöttek én azt mondom, 15-20-as évek elején, ugye főleg Amerikában jöttek azok a nagy boomok, amikor elkezdték az új stadionokat, az NFL-nek, ugye ott az amerikai focinak egy külön kategóriája van, és ott elkezdték már a fedettet, mert rájöttek arra, főleg a 20-as évektől, hogy minél több élmény, minél több kihasználtság növelése érdekében. Igen, ezek jellemzően nem nyitható, csukható, hanem ez eleve be van zárva. Tehát például a Dallas Cowboysnak az amerikai futballcsapata, egy amerikai futballpálya körülbelül akkora, mint egy futballpálya. Igen. Tehát ott egy olyan stadion van, ami egy akkora sportcsarnok, amiben befér egy ekkora pálya. Tehát nem lehet ott nyitni. És nem kabrió. Nem, tehát az fixen be van zárva. Tehát például 2 ilyen fix, bezárt stadion vagy létesítményről beszélhetünk, akkor mi részt vettünk, és az elmúlt években épült meg, és azt gondolom, hogy szintén szakmailag több díjat is nyert. Az egyik az MVM Dome épülete volt, ahol a teljes acéltető szerkezetet mi építettük. Csak nem az acélszerkezetet építettétek. Pont azt. Igen. És a másik? A másik pedig az Alba Arénának a jégcsarnoka, ahol az acélszerkezeten kívül a teljes lefedést mi tettük rá, tehát azt a lencse hatásra, azt a végső ellaposodó formát, hogyha az M7-esen megyünk le, és ott jobbra nézzünk Balaton irányába, akkor ezt lehet látni, de azt mi valósítottuk meg azt a részét, mint szakkivitelezők. És az mind a 2 zárt épület, teljesen fixen. Igen. Szeretnék visszatérni még veletek struktúrára, szerkezetre, de beszéljünk kicsit funkcióról is, meg a történetéről. Mert hogy ne csak a fociról beszéljünk például ennek a létesítménynek a kapcsán, mert van olyan aréna, ahol nekem is van öltözőm, és nem tudok focizni. Életemben egyszer voltam meccsen itt, mert műsort vezetek. Tehát annyiféle funkciója van, konferenciák, céges rendezvények, zenei előadások. Tervben volt itt az eukarisztikus mise, aminek a Covid lett az akadálya. Mennyiféle funkciót lát el, és hogyan igazodik például a Puskás ezekhez a funkciókhoz? Számodra, aki rengetegféle helyzetben voltál, már akár itt is. Hát igen, itt ugye vannak konferenciatermek, tehát ugye nagyon fontos, hogy
hogy ez nem egy klubcsapat, amely 2 hetente otthon játszik, hanem ez egy válogatott, ahol van egyébben 8-10 mérkőzés. És egy ekkora házat föntartani csak azért, hogy játszak 8-10 meccset, tehát az egyszerűen kigazdálkodhatatlan. Nem illik. Hát még nem is lehet. Igen. Tehát viszont hatalmas a ház, meg hatalmas a tér. Tehát adja magát, hogy egy csomó más funkcióra is lehetőséget biztosít. És amikor ezeket lehet értelmesen használni konferenciákra például, vagy különféle rendezvényekre, vagy például van benne egy nagyon komoly múzeum, vagy tudunk ilyen podcast felvételeket is csinálni, mert egyébként alkalmas rá a stadion, akár többféleképpen is, akkor nyilván ez a módja annak, hogy ezeket fönt lehessen tartani, és igen, hát szokták félteni egy koncerten a füvet, de hát akkor is, tehát muszáj ahhoz, hogy ez fenntartható legyen. És ugye ez ráadásul egy nagyon nagy épület, de a kisebb stadionoknál is így van. Tehát például a Groupama Arénánál is hasonló a felhasználás. Ugye egy közkeletű tévedés, vagy nem is tudom, hogy gondolkoznak-e rajta emberek, de a Groupama Aréna az nem a Ferencvárosé, hanem a Ferencváros labdarúgó csapata ott bérlő tulajdonképpen, és annak van egy tulajdonos, egy üzemeltetője, akinek az a dolga, hogy maga az épület az értelmezhető módon ki legyen használva. És ehhez egy csomó más funkció is van. Úgyhogy én is sokszor voltam már itt is, meg a Groupamában is, különféle konferenciákon, rendezvényeken, aminek egyébként a része volt, hogy az emberek kimentek és rácsodálkoztak magára a stadionra, hogy húha, de ennyi. Tehát ez normálisan így van. Egyébként nagyon érdekes, hogy a régi Népstadionból egyetlen egy dolog maradt meg, a toronyépület, ami most is megvan. Bár nagyon becsapós, hogy régen a toronyépület az olyan nagy volt, és akkor jöttem, hogy amikor először itt voltam, mondom, és miért bontottátok el a tetejét, a felső szintet? Azt nem bontottuk el. Csak ez annyival nagyobb ez a stadion, hogy az olyan picikének tűnik. Tehát magyarán szóval az is megmaradt, és azt is ki lehet használni funkcionálisan, és tulajdonképpen egyfajta mementója annak, hogy itt az 50-es évek óta ez volt a nép stadion tulajdonképpen. Ez most is a Népstadion, csak most a Puskásnak hívjuk. Egyébként az építés is és a világítás is olyan szépen tiszteleg a múlt előtt is. Tehát például a ráépítést másképp világítják, és tudnám még mesélni olyasmiről, ami tiszteleg a múlt előtt. De... Igen, bocsánat, csak pont így visszatérve pillanatra a mementóra, amit a Gábor is említett, hogy eszembe jutott, hogy amikor a teljes tetővel körbe indultunk, onnan szemből indultunk és mentünk körbe a nagy daruval, akkor maga a mögöttünk levő, hát most nem látszik, de ott van az a Puskás Múzeum, mint funkció, na az eredeti. Aha. Tehát emlékszem arra a képre, mikor ide kijöttünk, hogy megnézzük, hogy akkor milyen a terület, hogy van tudunk majd fölvonulni, minden le volt bombázva, tehát gyakorlatilag földig, és egy kis kocka ott állt középen, mondták, hogy na erre akármit csinálunk, úgy találjuk ki a teljes daruzást, a szerelést, hogy ennek ott kell maradni a végéig. És konkrétan az egész stadion megépült, szervesen integrálva ezt a múzeumot, vagy akkor még nem múzeum volt a funkció, csak bejárat, és nekünk a daruzásnál is figyelme kellett, hogy inkább átemeltünk, inkább messzebbről álltunk oda, de ennek meg kellett maradni. Tehát ez ott volt, mint egy kis kavics, és a végén gyönyörű szépen az egésznek szerves része lett. Elképzelem azt az egy évvel korábban befoglalt darut, ami csilliárdokba került percenként, amint így kúszik körbe a doboz körül, mert igen, de ez így volt, de ez pontosan így volt, Tiszta, hogy említed, igen. Ott nekünk nagyon-nagyon szoros időablakunk volt, tehát hogy számomra is az volt egyik legnagyobb olyan, nem is azt mondom nehézség, csak kihívás, hogy ugye ez a daru abban az időszakban Európában 2 volt, a világon 7 volt belőle. És amikor elkezdtük az egész tervezést, hogy akkor időben pontosan december 12-én jövünk, 14-én összeszerelünk, próbaüzem, és utána elkezdünk emelni, azért több mint egy 6-8 hónap előzte meg, és úgy, hogy maga a daru bérlő céggel, nekem 8 hónappal ezelőtt azt kellett mondanom, figyelj, de ez 10. Úgyhogy én magam se hittem, ugye az építőben sajnos van egy olyan hogy mondjam, tulajdonsága, hogy leginkább én úgy fogalmaztam volna, hogy az időjárásnak leginkább kitett tevékenység, ami hatására előfordul. Főleg télen. Igen, köszönöm szépen. És sikerült, egy héten belül voltunk, tehát hogy ott az volt, úgy képzeljétek el, hogy ha december 10-e előtt 2 hónappal lemondom, akkor már 50%-ot fizetek, ha 1 hónappal lemondom 75-öt, ha 2 hét előtt, akkor 100%-ot, mindent fizetek. Hiába nincs ott, mindent fizetnem kell. Tehát ők speciális időablakra dolgoznak 2-3 évre előre. De jó. De a vége is ilyen volt. Tehát ma van az utolsó nap, mert holnap megy el, nem tudom hova, a daru. Ment is tovább, igen, azt hiszem Közel-Keletre vitték tovább. Az csak vicces, hogy a daru egy kezelője az magyar származású. Igen, ez nagyon véletlen volt, tényleg, képzeljétek el, igen.
Azért ez pár álmatlan éjszakát hozhatott neked. Folyamatosan, igen. Neked mi volt itt a legizgalmasabb az izgalmaknál maradván? Hát eleve az, hogy az nekem nagy öröm volt, meg nagy megtiszteltetés volt, hogy amikor volt ez a megnyitó ünnepség, akkor mi fölkértek műsorvezetőnek, és akkor ott állhattunk középen. És ezért az ember először körülnéz, mert tudod, én jártam sok stadionban, és akkor az ember mindig úgy van, hogy hát igen. És valahogy mindig szemlélője vagy annak, hogy mi történik a világon. Ráadásul jártam sok olyan világeseményen, ahol mi magyarok nem vettünk részt, mert nem jutott ki a csapat. És nem mindegy, hogy résztvevő vagy nézed, hogy a többiek hogy milyen ügyesen labdáznak. És amikor először itt álltam, akkor azt mondtam, hogy na, most akkor megérkezett Európa, meg megérkezett a világ Budapestre. Most már nekünk is van egy ilyen stadionunk. És például nagyon jó volt, hogy amikor Covid időszakban voltak olyan csapatok, akik nem rendezhettek mérkőzést, és számos mérkőzést játszottak itt. Két nem magyar csapat között mondjuk a Bajnokok Ligájában. Tehát ide hozták a meccseiket. Volt már itt Európa Liga döntő, mindjárt lesz a Bajnokok Ligája döntő. Tehát tényleg a világ ezt elfogadta és elismeri, hogy ez egy fantasztikus stadion, és túl azon, hogy milyen sporteseményeket fogad be, nyilván egyfajta büszkeség. Egy ilyen pici országnak, amikor azt mondja a világ, hogy hú, figyelj, ez tök jó, ez a világon bárhol jó lehet, és ez nyilván nekünk magyaroknak önmagában is egy büszkeség, meg egy élmény. Azért az, hogy idehoznak egy Bajnokok Ligája döntőt, az óriási. Tehát mi most, amikor beszélgetünk, most már bocsánat, május 4-e van, 30-án lesz a döntő, és már építik körbe a különféle döntőre az ilyen épület, olyan épület, stb. Tehát ez nem tréfa dolog. Tehát az, hogy ide hoznak egy ilyen eseményt, az azt jelenti, hogy respect, jól csináltátok, akkor mi ezt idehozzuk. Mert ez egy világbrand. Tehát egy BL döntő, az világbrand. No, és ki lesz még itt a BL döntőn? Nem tudom, mai egyet? Hát én leszek, igen, hál' Istennek, igen. Hogy készülsz? Hát folyamatosan, tehát ugye nyilván az ember benne van egyrészt gyerekkora óta, másrészt benne van mióta ez a szakmája, harmadrészt benne van mióta mondjuk Bajnokok Ligáját közvetítünk újra, most már 3 éve, egész évben közvetítettük el ezeket a mérkőzéseket, ezeket a csapatokat. Tehát, és egy döntőnél még kell készülni arra is, ugyebár, hogy ugye lesz egy kis nyitóünnepség, meg díjátadó, meg különféle prominens személyiségek, stb. Tehát volt már olyan VB döntő, amit Hollandia és Spanyolország játszott, és akkor én fölkészültem mind a két ország királyi családjából, mert hogy valaki biztos lesz ott, valami Kallódó herceg tuti. És ha egyszer mutatnak valakit, és nem mondod, akkor jó. De amikor harmadszor mutatnak valakit, és még mindig nem mondod, akkor tudja mindenki, hogy ez nem tudja, hogy ez ki ez a fickó. Tehát nekem tudni kell. Úgyhogy olyan dolgokra is fel kell ilyenkor készülni, amit nem gondolna az ember. Említetted az előbb, hogy hány hatalmas projektben vettetek részt az elmúlt évtizedekben. Ez miben nagyon más, mint a többi? És akkor kicsit mesélj a többiről is, aminek egy-egy tapasztalata, egy technológiai újdonsága, vagy világszínvonalú beemelése a projektbe, az valamit adott hozzá, hogy a legnagyobbat is létrehozzátok. Én úgy vagyok vele, hogy alapvetően szerintem minden projektet meg kell tisztelni. Tehát, hogy Hát persze. Én a mérnöki szakmára kifejezetten is, sőt minden szakmára, de főleg a mérnöki szakmában, ahol tartó szerkezet, tervezés, kivitelezés, gyártás van, de szerintem az alázat és tisztelet nagyon fontos maga a szakma iránt, mert azért a végén, tehát ez nem játék. Tehát itt az a 95 000 darab csavar, ami ide bekerült, azt minden egyes darabot meg kellett húzni olyan nyomatékra, ami az elő van írva, hogy az tényleg azt a szerepet be tudja tölteni. És ha jól tudom, nem ekkoráról van szó, hanem akkoráról, mint én. Nem. A kettő között. A kettő között, de ezek tömör fémek, és azért ezek van súlya, de az atlétikai stadionnál volt nekem a legnagyobb, amit én életemben láttam, ahol tényleg ott már majdnem akkora volt, mint mondjuk ez az asztal. Aha. Szóval, ha egy picit visszatekerjük, akkor az egész az indult a Fradi stadionnal, aztán pedig több magyar stadionba vettünk részt tervezés, gyártás, kivitelezés tekintetében. Mindegyik önmagában egy nagyon fontos mérföldkő volt. Szerintem nem lehet alábecsülni se azt, hogy utána már rutin szinten végzi az ember. Az biztos, hogy a második, harmadik után már pontosan tudja az ember, hogy mire kell figyelni, mi az a kritérium, ahol nem az, hogy utána kell nézni, és még szakértőt vonsz be, hanem egyből rá fókuszálsz a kritikus pontokra. Minden projektnek a tervezése így kezdődik nálunk, vagy nálam is,
Nagyon tetszett a szó, amit a Robi használt, az alázat. Egyrészt az építkezéssel, a határidővel, a tervekkel, a kivitelezéssel, a felhasználókkal és a potenciális későbbi felhasználókkal kapcsolatban. Hadd forduljak hozzád, Gundi, hogy te mit vársz egy stadiontól, egy arénától? Mi mindennek feleljen meg, és mi az, amire talán ma még nem is gondolunk, de a jövőben meg kéne felelnie? Én azt gondolom, hogy ugye amikor stadionokról meg arénákról beszélünk, akkor sporteseményekről beszélünk. Valójában ezek közösségi események, és közösségformáló és közösséget összetartó események. A közös történetünk része. Tehát látod, beszélgettünk például a nyitóról, a Robival is. Jaj, tényleg mi ott az urugváiakkal játszottunk. Tehát már a meccs már nem is annyira fontos. A történet fontos, a mi közös történetünk fontos. És azért is fontos ez a stadion. Én tudom, hogy rengeteg kritika érte mindenféle szempontból, de egész egyszerűen ha vendégeket hívsz magadhoz, pláne külföldről, akkor nem mindegy, hogy néz ki a nappali szobát, hova engeded be őket. 2. Ha még mindig a régi Népstadion állna itt, 1953 óta azt hiszem, akkor itt nem lenne 68 000 ember meccsenként. Mert nem mindegy, hogy milyen házba jössz be. De azért nagyon érdekes, nem, hogy a válogatott meccsei, azok divatban vannak. Oda kijön 60 000 ember. A bajnoki mérkőzésekre 3, 4, 5 ezer, stb. Mert az egy másról szól. A válogatott meccse ebben a stadionban az ma egy közösségi élmény. És ezek a közösségi élmények szerintem nagyon fontos, amikor az emberek majd mesélik egymást, te kint voltál, én kint voltam, te hol ültél, én ott ültem, én nem tudtam ki, mert csak tévén láttam, stb. Szóval szerintem ezeknek a létesítmények, ez nagyon fontos része. Arról nem beszélve, hogy ezek az épületek, ezek itt lesznek akkor is, amikor mi már nem leszünk. Tehát amit a Robi alázatról és felelősségről mondott, annak ez is része, hogy amit te most csinálsz, a gyereked itt lesz, te már nem. Meg az is érdekes, hogy te fociról beszéltél, hogy nem mindegy, hogy hova hívjuk meg vendégségbe valamelyik csapatot, de nekem rögtön újra a kedvenc zenekarom jutott eszébe. Tehát nekem nem mindegy, hogy a Metallica hol lép föl, sőt, a magyar kulturális büszkeség, hogy egy magyar srác tripla teltházas koncertet tud csinálni. Az Azaria. Jó, tehát a Metallica is megnézi, hogy hova kell jönni. Ide jövünk. Oda nem. Tehát olyan már nem lesz többet, amikor a Santana, a régi MTK stadionban, amiből omlott egy kicsit a beton, szakadó esélyben koncertet tartott. Ma már ilyen nincs. Tehát a Santana is az MVM Domba ment, amikor legutóbb itt volt. Tehát még egyszer nem jönne el egy olyan épületbe, mint annak idején eljött. Tömegsportra mennyire alkalmasak? Maradjunk az alázatnál. És ugye rengeteg projektetek volt. Az egyik alkalmas, másik nem. Szerintem a tömegsportra igen, tehát valamelyik alkalmas, valamelyik nem. Tehát például egy MVM Dom szerintem tökéletesen alkalmas, ott maga a mozgatható lelátótól kezdve a különféle pályaszerkezetek kialakítása az ezt biztosítani tudja, és nekem személyes kedvencem az atlétikai stadion. Tehát itt beszéltünk arról, hogy a Puskás stadionban azért több mint 11 000 tonna acélszerkezet került bemenés, ami önmagában egy óriási volumen, tehát ez a 11 000 tonna, ezt úgy képzeljük, hogy több éven keresztül mondjuk 5-6 magyar gyártócégnek az együttes kapacitása. Tehát ez nagyon nagy volumenről beszélünk, ami ilyen tehát bonyolult, nagy, repetitív, míg egy atlétikai stadion, az pedig nekem azért volt a kedvencem, vagy még mindig, mert ott megint fejlődött a technológia, és egy Magyarországon először egy kábeltető szerkezetet építettünk meg, és húztunk fel. Tehát nem emeltük daruval, voltak olyanok is, de a fő funkció az volt, hogy fölhúztuk a kábelt, mint gyakorlatilag, mint egy frigolit. Ezzel a funkció, és így visszatérve, bocsánat, az atlétikai stadion környezete, maga a futókör, a lelátó fölött is teljes mértékben most már alkalmas tömegsportra, crossfit pályák vannak, edzőpályák vannak, tehát hogy ez egy nagyon... A futballnak van egy sajnálatos sajátossága, hogy ma már egy komoly futballmérkőzéshez a gyepnek olyan állapotban kell lenni, hogy az méltó legyen. Ezért a gyepet nem lehet terhelni. Most május 9-én lesz, aki nézi, annak volt a Magyar Kupa döntő, és 3 hét múlva van a BL döntő. Közben ember nem fog rámenni. Ugye egy atlétikai stadion futópályájára, de még a dobópályájára is, vagy a Duna Arena uszodájába viszont lehet edzeni. Tehát a Duna Arena az
persze versenyeknek helyet ad, de egyébként reggeltől estig ott edzenek, kicsik, nagyok, közepesek. Tehát ezeket ilyen szempontból jobban ki lehet használni. Egy ilyen stadionnak a gyepére nem engednek rá mindenféle csapatokat. Ugye például régen volt a Szabadföld kupa, a Magyar kupa döntő előtt, és akkor 2 meccset lejátszottak egymás után. Hát ma a kívánalmaknak nem biztos, hogy egy ilyen gyep 2 meccset egymás után kibírna. Szóval... Miért hívják ezt hibrid gyepnek, ha jól mondom a szót? Ez mit jelent? Tudom, bár nem vagyok ebben szakavatott zseni, de hogy polipropilén szálakkal van a normál tehát részben műfű, részben igazi fű, Igen. amennyire, de ne kérdezz erről többet. Jó. Hát a polipropelénnél úgy éreztem, hogy ezt elengedem. Igen, de részben műfű, részben igazi fű, igen. Egyébként, ha már mondtad azt, hogy mi megyünk, de egy ilyen létesítmény marad, akkor hadd kérdezzelek a jövő építkezéséről is titeket, a fenntarthatóságáról, mindenféle vagy bármilyen értelemben egy ilyennek. Mi az a vágyad, ami akár ma már van globálisan, és de jó lenne behozni, vagy még csak pedzegeti a tudomány, a technológia, de hát ha eljön, és a miénk lesz, és hozzátesz ehhez. Én ezt a másik irányból közelíteném meg. Én inkább úgy közelíteném meg, hogy építsünk olyan épületet, ami olyan összetett multifunkcióval rendelkezik, hogy minél több szempontból a társadalom ki tudja használni. Én nagyon támogatom acélosként is a zöld acélnak a bevezetését, ami most egyre több lehetőség nyílik meg Európában. Kicsit még inkább a lobbyerő az, ami dominál, de vannak azért már nagyon pozitív kiutak. Biztos, hogy először hallottam ezt a szókapcsolatot, hogy zöld acél. Green steel, óriási. Okay. Igen. Tehát az acélt, tehát a tökéletes zöld acél számomra az, amikor az acél szerkezet gyártás során is nagyon sok hulladékacél keletkezik. Aha. A hulladékacélt el lehet vinni megfelelő feldolgozó üzemekbe, ahol újra beolvasztják őket, környezetbarát és azt, ahogyan beolvasztják, és azt, ahogy újra hengerlik, az energia, amivel ezt megteszik, ez egy óriási energia volumenről beszélünk, azt mind vagy szél, vagy napenergia, tehát hogy fenntartható energiával, igen. Fenntartható energiával valósítják meg. Tehát például ez. Ez az, de ezek, bocsánat, csak annyi, ezek csak egy-egy elemek, én inkább mondom, én abban hiszek, hogyha ezt úgy ötvözzük, hogy az elemeken kívül maga a funkció és maga a környezetbe való illesztése az épületnek, az sokkal tudatosabb módon jön létre. Ami a kihasználtságot illeti, én nyilván inkább a szurkolói élmény felől közelíteném meg. Tehát ugye egy mérkőzés 245 perc, az, hogy a csapatok jól fotbaloznak, vagy nem, az rajtunk kívülállóról. De az, hogy ezt az 1 és 3 órás élmény, ez mondjuk akár lehet 3 óra is, ez már csak a stadionokon meg rajtunk múlik. Tehát az, hogy a szurkoló kijön 1 órával a meccs előtt, és akkor már szól a zene. Az, hogy milyen zene szól, milyen hangerővel, hogy a hangosan beszélő, hogy beszél. Unottan elmondja az összeállítást, vagy dübörög mindenki, és mondja vele együtt. Az, hogy milyenek a kiszolgálóhely, milyen a mosdó, de milyen a büfé, mennyit kell sorbálni, milyen hamar kapod meg a perecedet, a sörödet, odaérsz a másik félidő elejére, vagy nem. Szóval ez az egész, tehát most már nem csak egy sporteseményről beszélünk, hanem egy show műfajról beszélünk, amiben egyébként van egy sportesemény is. Csak nagyon nem mindegy, hogy a kezdő sípszónál kezded el fölvenni az egésznek a hangulatát, vagy addigra már úgy ülsz, hogy eufóriába. Na és akkor most elkezdődik, és akkor végén nem akarsz hazamenni, mert akkor még körbejárnak a fiúk, megtapsolják a nézőket, lemennek a gyerekek pacsizni, stb. Szóval nyilván ebben lehet, és nyilván ebben informatikai eszközök is vannak. Tehát én például ma már úgy nézek meccset, a stadionban vagyok, amikor néző vagyok, hogy ott egy gól, előveszem a telefonomat, és megnézem a lassítást valamelyik online platformon. Tudod? Na most, hogyha ezeket tudod a szurkolónak valamilyen módon átadni, nyilván ez pénz, energia, technika kérdése, de a mobiltelefonja például ma már mindenkinek van, és vannak kísérletek ilyen szolgáltatásokra, hogy te a mobiltelefonodon azonnal kapjál mondjuk a információt, hogy ki volt a gólövő, ki adta a gólpaszt, vissza tudod nézni, statisztikai adatok, stb. Vagy például a közvetítésekben, ma már a BL közvetítésekben a néző, ha nézi laptopon, vagy okostévén, stb., akkor közben már tud statisztikai adatokat böngészni. Vagy nem egy ember néz úgy meccset, hogy közben nézi a telefonján a statisztikai adatokat. Tehát a jövő, azt gondolom, hogy ez a nézői, szurkolói élmény, amiben még van azért bőven potenciál.
Na, egy nagy ugrással hadd menjek veletek vissza a régmúltba. Azzal kezdtem, hogy amikor én ide beléptem, és fölmásztam, és kiléptem, és megszédültem, akkor hasonlót éreztem ahhoz, amit Rómában, a Kolosseumban. Mi az, amit már a régi mérnökök is tudtak, amit ma is úgy kell csinálni? Hát ez szerintem Newton óta van így, amióta igen. A híres régi római fizikus, igen. Amióta az alma leesett a fáról. Így van. Tehát én azt gondolom, ott is az volt az egyik szempont, hogy minél nagyobb nézőszám, minél több ember férjen be egy olyan ovális vagy kerek formában, ahol a lelátók egymás fölött tudtak ők is elhelyezkedni. A katlahatás kezdete szerintem minden indul, hogyha a Kolosseumot nevezed meg. Nekem ez volt az egyik nyilván ilyen bevillanás, másik pedig az, hogy ott is, a jól tudom, a Kolosseumot is azért több évig tervezték, mire elkezdték az építést, és Vajon volt-e határidő, volt-e egy olyan konkrét esemény, amire kész kellett lenni? Nem tudod képzelni, hogy azt mondták, hogy a következő, nem tudom milyen viadalra legyen kész, igen. Igen. Tehát az, hogy az jó, romosan, de hogy még mindig áll. Igen. Azért azt gondolom, hogy a mai építők belegondolnak, hogy vajon az én épületem az meddig fog állni. Mondjuk ezeket nem fogják megtartani a turistáknak 2000 év múlva, hanem majd ledózárolják és építenek helyett egy másikat majd nem tudom 40 év múlva, vagy 50 év múlva. Egy ilyen épületet 50 évre kell amúgy terveznünk. Tehát az a minimális élettartam jelenleg a tartószerkezet tervezésben. Tehát És társadalmi céljaiban, jelentőségében, ugye cirkuszt és kenyeret, ez volt az egyik mondás. És az lehetett gladiátor, lehetett kivégzés, lehetett jótékonysági élelmiszerosztás éhínség idején, ezerféle szempont volt. Mi az, ami maradt? Mondjuk ezek pont nem. Figyelj, a közösségek mindig megmaradtak, tehát ezek mindig közösségteremtő helyek lesznek. És főleg manapság, amikor hajlamosak az emberek már digitálisan, meg online kommunikálni, meg élni az életük egy részét. Amikor itt vagy, és nem digitálisan vagy itt, hanem személyesen vagy itt, ennek még mindig hihetetlen ereje van. És azt gondolom, hogy ez erre is jó, hogy amikor, szóval én például örök élményem, én ott voltam 17-ben a Duna Arénában az első vizes VB-n. És délelőtt az előfutamok voltak, ami hát elég unalmas. És mégis akkor is volt félház, háromnegyedház. És akkor azt látom, hogy csillog a gyerekek szeme, akiket elhoztak, és azt hallom, amikor megyek el, hogy vegyünk el máskorra is jegyet. Tudod? Szóval amikor a gyerekek megtapasztalják ezt, hogy ott vagy, hogy szurkolsz, hogy te is kiabálod, hogy látod, hogy szemtanúja vagy, nem csak a tévén nézed, ezek fantasztikus élmények. És azt hiszem, hogy ezek, hogyha elhozzuk a gyerekeinket ilyen helyekre, akkor megtanulják ők is, nyilván nem tudatosan, de érzelmileg igen, hogy mekkora ereje van annak, amikor együtt vagyunk, amikor ott vagy személyesen, amikor a melletted ülőbe nem is ismered, csak pacsizol, mert gólt lőtt a csapat. És szerintem ezek fantasztikus dolgok, és ezek most még fontosabbak, mint amilyenek korábban voltak. Olyan érdekes volt most téged hallgatni, mert én tényleg életemben egyetlen egyszer voltam foci meccsen, és azt hiszem, hogy az pont elég is volt, és pont itt voltam, és pont most nemrég, de azt, amit mondasz, azt le tudom fordítani koncertre. Tehát azért az, amikor az ember Guns N' Roses-t vagy Metallicát hallgat, és szereti, és együtt énekli, ekkora volumenben az a közösségi élménynek egy másik formája, ugyanúgy, és mind a kettőre alkalmas egy-egy ilyen hely. Mi a legnagyobb álmotok a jövő ilyen jellegű intézményével kapcsolatban? Nekem például a konszenzus. Az a konszenzus, hogy a közösség értse, akarja, és ahogyan te fogalmaztál, tudja minél többféle módon használni. Ha kezdhetem, akkor igen, és ez egy nagyon jó kérdés, Kriszta, mert pont eszembe jutott, hogy én decemberben voltam Manchesterben egy World Stadium Summiten, ahol az egyik kollégámmal mentünk el, és az egyik nemzetközi tervezőcég hívott meg minket. Kicsit szkeptikus voltam, hogy jó, most hallgatok megint egy pár szakmai előadást angolul, vajon mi lesz, mert ezek általában nálam ilyen fekete-fehér, tehát vagy nagyon teljesen beleillem magam, és akkor egy óriási élményt ad, kapcsolati tőkét, és akkor elkezd az ember tervezni, vagy egy olyan, hogy jó, oké, egy ilyen must-have, és akkor lehozzuk. Hát inkább most itt az első volt, mert amit a Gábor is említett, én itt szembesültem azzal,
ez egy worldwide konferencia, mégis elég erősen azért Angliára a fókuszál, és az ottani attitűdöt, az ottani tervezői, beruházói, üzemeltető irányokat mutatták be, ahol a Birmingham új stadionja készül most tervezési fázisban, ahol egy barna övezetben, egy gyári negyed közepére, egy kicsit ilyen Peaky Blinders stílusba hozza vissza a tervező azt a 60 000-es stadiont, ahol a focinak, a cricketnek, a rögbi, tehát Angliában három domináns sportágnak, vagy közkedvelt sportágnak a funkcióit, és a különböző nézők fun fact-jeit, élményhatását kell ötvözniük, ami az első. Erre építenek föl egy stadion, de a stadion az csak egy burok lesz körülötte, amíg ez a három funkció nincs úgy összemörzsölve. Azok a programok, azok a nézők, mert egy cricketet is lehet, hogy más szögből kell nézni, lehet, hogy épp ezért mozgatható lelátók kellenek, vagy a rögbinek fontosabb mondjuk a kartlanhatás. Ezeket nem tudom, de ott egyszerűen ezt mutatták be, hogy ez az első. És utána jön csak a burok köré, ami egy picit most ilyen gyári, industriál jellegű lesz, de hogy egész napot el tudjon tölteni, bocsánat, a család. Tehát erről szól az egész. Biztonságos, nyugodt környezetben. Nem cél, hanem szolgálat. Igen, így. Igen. Tehát megfordul, teljesen megfordul. Hát ehhez tudok csatlakozni, csak egy picit tovább álmodva, hogy ugye a Bajnokok Ligájában idén minden összeállításon, minden játékos kijáró fölött, mindenhova az volt kiírva, hogy Road to Budapest. És az egész év szeptembertől májusig arról szól, hogy Budapest. Minden labdára az van ráírva, hogy Road to Budapest. Országimázs, városimázs. De mi egy kicsi ország vagyunk, tehát behatároltak a lehetőségeink, hogy megmutassuk magunkat, hogy mit tudunk, hogy tehetségesek vagyunk, stb. A sport egy nagyon jó eszköz erre. Mint hogy 86 óta Forma 1 minden évben elhozza a világot Budapestre, és minden évben ott van, hogy Hungarian Grand Prix. Tehát az álmom az, hogy ezek a sportlétesítmények, a Puskás, a Duna Aréna, az Alba Aréna, az atlétikai stadion, a Vidi stadion, nem tudom még mi mindent építettetek, hogy minél több embert ide tudjanak hozni, minél többször meg tudjuk magunkat mutatni, és lehetőleg ne csak úgy, hogy meghívjuk őket, és aztán itt ügyeskedjetek, hanem hogy mi magyarok is részesei legyünk. Én ezért sajnálom nagyon, hogy a Liverpool nem jutott be a döntőbe, mert így biztos, hogy nem lesz magyar résztvevője a döntőnek. De kézzel mi lett volna, hogyha nem csak labdáznak itt a többiek, hanem van köztük magyar is. Szóval igazából azt hiszem, hogy ezek a létesítmények túl azon az építészeti értékükön igazából akkor töltik be a küldetésüket, hogyha meg tudják tölteni eseményekkel és emberekkel a lelátókat, és közösségi élményt tudnak teremteni nem csak nekünk, hanem az egész világ számára. És minél több magyar kisfiú jöjjön el, és inspirálja őt arra, hogy mozogjon, sportoljon, ne egyen, ne üljön, legyen közösségi élménye, és a tehetségét kibontakoztathassa. Köszönöm szépen nektek a beszélgetést! És köszönjük.